Valley Servo Plus készülék. Áram alá helyezéskor fölvillan a kijelző. Bekapcsolás után beállítjuk a pontos időt. Bekapcsolás után látjuk, hogy jelenleg 16 fokos a vízhőmérséklet, a beállított 60 fokos víz eléréséhez 2 óra 35 percre van szüksége manuális üzemmódban. Amennyiben ezen a hőmérséklet értéken csökkentek, például 40 fokra, akkor ő felülbírál engem, és azt mondja, hogy új bekapcsolás után az antibakteriális funkciót futtatni kell, amit itt ki is jelez. A mód gombot nyomva tartom, így kiírja a baktériumot U1-jel, U2-vel a kalk, ez ritkábban kapcsol be a készülék, így kevésbé vízkövesedik, tehát nem minden egyes csapnyitás után kapcsol be, így kevesebb a felfűtési ciklus. A 3-as a beep, ez a sipolásnak a hangja. A 4-es a T-safe, ez a biztonsági hőmérséklet, amit be lehet állítani. És utána visszatérünk az elsőre. Megnyomom a set gombot, így a 0-1-es állásból csinálok egy 0-0-át, set gombbal újból jóváhagyom, és a mód gombbal kilépek. Már is az előbb beállított 40 fokos értéket mutatja, 1 óra 35 perc múlva éri el 16-ról a 40 fokot. Ha emelek rajta, Wi-Fi-s készülékeknél nincs hőfokállítás, konkrétan csak a zuhanyfejek vannak, tehát itt látszik tulajdonképpen az, hogy a 40 fokig, 41 fokig egy zuhany, 42 foknál van, amikor a két zuhany bekapcsolja. Nyilván itt az egyik tartályt is elég fölfűteni az egy zuhanyfejes verzióhoz. Ha tovább állítok rajta, akkor pedig 60 fok környékénél 58 fokra ugorva jelenik meg a harmadik fej, és 78-nál pedig a negyedik fej. Ezeket a set gombbal jóvá lehet hagyni. Van egy eco funkció a készüléken, amit bekapcsolva a készülék megtanulja a fürdési szokásokat, és ennek megfelelően saját maga állítja a vízhőmérsékletet. Ez leggyakrabban egy alacsony hőmérsékletet jelent, egy-két ember esetében gyakran ez 40 fokot. Ha bármit állítunk a hőmérsékleten, kikapcsolja az eco funkció. Manuális üzemmódon kívül létezik egy program 1-es, program 2-es, illetve program 1-2 üzemmóddal is. Tehát ezeket lehet beállítani, tehát ha azt akarjuk például reggel 7 órakor csináljon nekünk 55 fokos vizet, ezt jóvá hagyjuk, elmentjük, akkor a készülék most kikapcsolt, 16 fokos a víz benne, és majd reggel 7-re, amit beállítottunk, tehát nem akkor kezd el fűteni, hanem akkorra hozza azt az értéket, amit beállítottunk. Mód 2, itt ugye mondjuk egy esti időpontot lehet beállítani, amikor is azt mondjuk neki, hogy 20 órakor szeretnénk 67 fokos vizet. Szintén ki van kapcsolva, mert most éppen a beállított idő, amit beállítottam neki, az 12 óra 30 környéke, tehát ilyenkor ugye egyértelműen nem üzemel. És akkor ha még egyszer megnyomom a módot, akkor tudom itt egyszerre a kettőt is állítani, hogy 7 óra helyett 6:30-kor szeretném az 50 fokos vizet, és a másik állásba pedig 12 óra, mondjuk 13 órára szeretném a 65 fokost. Miután ő most azt gondolja, hogy fél egy környéke van, már elkezdett fűteni, hiszen késésben van, tehát ez az én beállításomból adódik ez a probléma. Lépjünk be a menübe.
Tehát ez a baktériummentesítő funkció, ez a Legionella baktérium ellen van kitalálva, havonta egyszer a 60-70 fokra fölfűti a vizet, és nagyjából 24 óráig ezen a hőmérsékleten is tartja. Ha megnyomjuk a set gombot, úgy lépünk be, 0-0-val kikapcsolva, 0-1-jel bekapcsolva ez a menüpont. Következő, ez a kalk, ez a kevésbé vízkövesedő funkció, 1-essel ezt is bekapcsoltam. Utána jön a beep, gombnyomásra ugye ez csipog, ez 1-esen volt, most 0-ra raktam, és innentől kezdve most gombnyomásra nem csipog. Jó, ezt jóvá hagyjuk, és akkor ez, amit el szoktak nyomkodni, gyakran a felhasználók esetleg úgy, hogy nem is tudják, mit csinálnak, belépünk ebbe a menübe, 80 fokra van állítva, ezt letekeri a felhasználó, adott esetben azt mondom, hogy 57 fokra, és rányom egy set gombot, mert hát nem tudja mi ez, de miért ne, és utána, ha kilépünk a menüből, és itt most hiába tekergetjük, az 57-nél nem enged magasabb hőmérsékletet állítani. Lejjebb tudom venni, följebb nem. Egészen 40-ig le tudom venni, de 57-nél megáll. Ennek az az oka, hogy a menüben a biztonsági hőmérséklet 57 fokra van állítva. Ha ezt visszavesszük maximális 80 fokra, akkor tudom állítani a zuhanyfejek számát, és ezzel együtt adott esetben 80 fokra a hőmérsékletet.